megszakadt. Ez a szar telefon. Megeszi az idegeimet teszi meg. Megeszi az életemet. Eredj már! Azt locsold meg azt a telefonpózdát, mert egy kurva szót nem hallok ebbe a rohadt telefonba. Dögöljön meg a telefonod. Hé te, gyere ide! Ki? Én? Hiába teszel úgy, mintha várnál valakire, utánam koslatsz. Tudom én. Én csak egy bambit szeretnék inni. Hát persze. Hányszor mondjam még, hogy locsold meg már azt a pózdát? Nyomás! Na mi van? Öntsd ezt a vödör vizet a karóra! Micsoda legény, jaj! Menjél már! Halló, Axim! Nem hallok egy kurva szót sem! Semmit! Mire vársz? Öntöd már! Jó van! Most már jobban hallak. Sokkal, de sokkal jobban. Ide figyelj! Szálljatok fel a gyors vonatra, de aztán holnapra itt legyetek, mert előadás van.